Sziasztok, én Katha vagyok, és itt van velem Rengel. Csüssz. Juhu. És amint láthatjátok, ezért ez így kicsit másabb, mint az előző map, mert kedves Rengel, Nem én. de te Mi csak vesztettél el mi a csak mapot. rátépeztünk egy bizonyos emberre. Igen, Na, és, nézd. és elveszett a map, szóval azért úgy konkrét, hogy az a map akkor többet nem lesz. Pedig olyan jó volt! Nem én hibám. De a te hibád, mert elveszetted. Nem. De. Pont jó zene van hozzá. Folytassa. Na, komolyan, folytasd. Na jó. Igen, és akkor most, hát akkor új napot kezdtünk el, és hát igen, én is így tenni. De a jó hír, mutasd Andri, Ja igen, és ez a jó hír. Dun, dun, dun. Dun, dun, ugye 1.7.8. Gratulálunk készítőknek, megtaláltam. Na, ugye csináltak egy új biomet, faszalát, ilyen agyagblokkokból van, és ne arra megy, mert nem arra van a ház. Honnan És beszélt, Andris hogy jó arra akarod? kedvéért, én olyan profi vagyok, gyere Andris, mutassuk meg nekik. Nem veszed, hogy olyan vagyok, mint te. Nézd! Várjál! Állj meg! Gyere már. Hoppa. Na. És az én jó szívességemből ki emlékszik erre a 3 csapóajtóra? Nagyon izgi. Nekem jó a memóriám ilyen építkezésekbe, és nagyjából újra tudtam építeni a izét. Annyi különbséggel, hogy jött egy ember, aki most nincs fönt, ezért nem mutatjuk be. De úgy itt a tábla, gyere. Mutassa meg a táblát! Itt a tábla. Tudsz itt nem lopni. Na, és akkor ugye mi már túlélőztünk, elkezdtük. A vas cuccokat visszaadoltuk nagyjából, a fele eltört, szóval... Nekem már a Én- kardom eltört, azt hiszem. Nekem is. Akkor a bányát még nem csináltam meg, de itt a szobák majdnem ugyanolyanok, annyi kivétele, hogy 3-at csináltam, és egy ilyen nem tudom mi lesz ez. Igen, és annyi kivételével, hogy nekem 2 kemencém van, és egy kicsit eléggé szűk, de mindegy, és Ez egy blokkal szélesebb. értem. Mindegy. Szóval 2 kemencém van, ezért egy kicsit szűk. Na mindegy. És annyi, hogy nem itt középen lesz lejárat a farmhoz, hanem itt, és itt ezt majd még lejjebb kell süllyeszteni. Sötét sarok! Sötét sarok! Ekkora. Az mi? Ez a sötét sarok mostantól? Úristen, megöl! Te megütni! Szívesen. Két Azt ütöget engem tovább, hát ez Bocsi, hülye. 2 HP. Vegyek Na, ennyi, aludjunk. szia. Állítok be estét és aludjunk, várjál. Jó, tehát szia. Mert én a spannon keltem. Én is. Nyugodj meg. Jó, az pont azt nem mutatjuk meg. De majd később. Hogyha meghalsz, akkor majd bemutatjuk. De nem, mert most már nem tudunk meghalni. Nem van. Most hát, hogyha meghalunk, akkor nem az a spannolunk, ugye tudod? Nem baj, majd egyszer, majd a map még meg lesz, majd visszatalálunk. Jó, szóval ennek a bizonyos személynek ellopom az egyik azócát. Ja, hogy itt a cuccok, tessék. Nézd. Kösz. És nézd, ez az enyém, onnan loptam. Nem érdekel. Szerintem se. Tini volt. És még ennem kell szólni. Majd beköplek neki. Jó, úgy majd addig visszaszedem neki. Aha, mivel? És hol? Morgászbottal. Hozd már egy pár fákját, hallod, én így nem megyek oda. Ezt nekem nincs. Olyan Nekem- 3 fasz nem van az ő. Ne aggódj, nekem van, nehogy a fát pazarol. Ja, és nézzétek, én voltam a bányába, és mert itt Nem volt, igazából visszaadoltuk a vasat is. Nem, és igen, a 22... Ja, igen, talált is vasat a kis Igen. bunkó. Igen, szóval 22 vasam volt, de találtam ott a bányában még több vasat, és így lett 59 vasam, és nézzétek, vagy, igen, 3 ládát találtam ott,
plusz egy spannert, és Andris, igen, kimutatta, hogy ott a bánya. jó, igen, utána mondta Elkisata, hogy ne kezdjek el lefelé ásni, mert úgyis csak agyag lesz itt, vagy nem tudom mi ez. Hát egy jó kilométerig csak agyagot fogsz találni. Igen, és akkor mondta, hogy menjek oda le, mert ott van egy bánya, és akkor oda lementem, és ott találtam ezeket a cuccokat, és meg is mutatom nekem amit találtam, a legjobb az volt, mentem egy igazi bányát találtam, tehát nem ilyen béna szart, meg minden hülyeségek, hanem egy igazi bányát találtam, és benne volt egy chiliben volt egy láda, és abban volt egy varázskönyv, jaj, de zsír volt. Igen. Oly. Ami szikrából pattant, egy, védelem 3. Én már találtam jobbat is, Diamond volt benne. Tessék, Én találtam jobbat is, egy Diamond volt benne. volt már, vagy itt találtál olyat? Nem. Ja, hát igen, jó, igen. Azért gondoltuk, hogy te már a ládákban elmondott is találtál. Bár én is találtam, amikor kreatívban voltam. És egy játékosban játszottam, de... És mint láthatjátok, a kardon mindjárt elkapik. Ja és igen, hát egyik ládában volt 2 hanglemez, és 3 zöld ilyen, plusz még 3 hanglemez, amiből egyet odaadtam Elkisatának. Mi? Semmi. Ja és eszek, mert még mindig nem sikerült feltölteni a HP-mat a 2-ről. Ja és találtam egy aranyalmát. Amit Elkisata mutatott, amikor azt mondta, hogy a bánya ott van. De Melyik cuccról beszélünk? miről beszélünk? Az aranyalma is az én érdekem, a CD-k is az én érdemem, a magok is az én érdemem. A A mobok? vas cucc is, az agyagblokk is az én érdemem. Várjál, a hanglemezek miért a te érdemed? Hát mely mutattam, hogy ott a bánya. Igen, de kitaláltam meg a ládákat. Én is megtaláltam volna, ha elkezdek ott bányászni. Nem, amúgy nem találtad meg volna, mert nagyon, nagyon nehéz volt megtalálni pont úgy, hogy azt a alagutat, ahol pont volt ott. Tehát. És ami Bettinek van sapkája, az is az én művem, és ami Nem, az nem a... találtunk, De az és nem a amit te műved, talált, hanem... miért kimutatta meg, hol a falu. Ja, igen, a falu az ott így. Na. És ami nálunk van ilyen búza, meg ilyenek, az is az én érdemem, mert azt is én mutattam meg, hogy a faluban van. Szóval Igen, ami de azt nálunk van mindenki tudta, hogy van a falu. meg Mindenki tudta, hogy a faluban van. Szóval, igen, de én mutattam, hol a falu. még mindig itt kötünk. Na, mindegy. Jó, akkor szia, mert menj a magánféremból ki. Nem magánéletből, hát én akkor jövök be, mikor én akarok. Akkor, hé, húzzál kifelé. Akkor csak én is, azért, akkor megyek be, akkor megyek Jó, be. hogy oda. meg nem fog bemenni, én csak bemész. Igazából azt nem szeretem, amikor bemész a házamba, hogyha mondjuk valami nagyon durva... Hallod, elvetted az ágyam? Hülye? Mondom, be nem menj, mert én csak azért mentem be a te házadba, mert azt mondtad, hogy nem jöhetek be. De hidd el, én amúgy sem mennék be. Mert én nem olyan vagyok, mint te. De az enyémbe te nem mehetsz be. Nézd. Jó, ennyi. Add vissza az aranyalmát! Hallod, miért loptad el az aranyalmát? Be nem mész. Mi? Nem? Mész? Be. Én sem Figyelj, megyek. ha te ellopod az aranyalmát, én pedig akkor az összes cuccodat. Nem mész be. Na akkor te se az enyémbe. Nem is akartam. Mégis bementél. Hát mert én nem szoktam bejárkálni, és azt mondtad, hogy nem mehetek be. Mi? Ez Pedig én nem egyáltalán szoktam logikátlan. bemászkálni. Én nem szoktam bemászkálni, de te bemászkálsz, és én azért mondom, hogy nem mehetsz be. Én sem szoktam bemászkálni, Erre én köpjék most poharat. azért mentem be, mert te bementél az enyémbe. Na, mit szólsz? De azért, hogy megnézem, hogy miről van szó. Minek? Te is tudtad. Erre köpjél lencsés üveget. Hát ennyi, hát hallod, én azért mentem be, mert te bementél ennyi. Na, jó, köpjél lencsés üveget. Te meg,
Ha még egyszer kiütöd az a ágyamat, és az aranyámat elveszed, megdől lesz. Akkor te leszel halálfia gyereke. Miért pont én? Nem tudom. Te jutottál szembe. Körülnézek. És még kaját mindig nem találtam. Hol az én kajám? Én. Egy csomó kaját találtunk meg. Igen, ez az. Mégsem találtam egyet sem. Jó, akkor az kaját. Nem. Nálam már nincs. Nálad nincs. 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 Ó, Betty ládájában van. Ezt nézd meg, lopja más utcán. Nem loptam el, csak mondtam, hogy ott pedig van a még. Nézd, itt vagyok, kucskálok. Szia. Ha, csak elővettem, te játsz. Ja, én nem azt mentem el. Hát hallod, ez úgy tűnt, hogy elővettem, megmutattam, és ilyesmint átjön a rákba. Ja, nem direkt, amúgy. Nem. Várjál, a Léci, adjál már egy kicsit húsit. Megsüthetem? Utána. Ó, Istenem. Kisütötte már? Mit be sem raktam, ugye? Adok szenet inkább már egy év mire te. Adjak szenet? Nem. Siess. Várjál, reggel van, mert akkor elmegyek vadászni. Ja, akkor nem kell? Jó, akkor nem adok. De kell, mert este vegyük, Léci. Köszi. Komolyan kidobtad, csak úgy az ajtón. Nem tudnál még egyet adni? Köszi. De, csak várj, hogy figyelj már ki. Sokkal jobb, most már legalább töltődik a HP. Na én most mentem akkor vadászni, mert tényleg kéne a húsi. De élvezet ezt nézni, hallod, így sül a kaja. Amúgy. Őrzem meg, várj, így. Na. Jól van, hol van a... Amúgy a sivatagban szoktak lenni állatok? Vagy akkor úgy mondom, ebbe a bajomba? Nem. Értem. Én is megyek vadászni, nem megyek vadászni. Hogy? Nem tudom. Nem tudsz elmenni vadászni? Mondom, nem tudom. Ja, nem tudom. Én tudom. Én megyek. Jó, én már elindultam. Én meg jobb helyre indulok. Jó, honnan tudod, hogy ahol én megyek, az nem jó hely? Onnan tudom, hogy én fölrepülök először is. De nem már! Azt nézem, hogy merre van füves bejön, és akkor segítek neked. Hát a háztól sem erre sincsen a füves bejön. De Szóval nem ha... azért visszaállítod magad? Köszönöm. Aha, már visszaállítottam. Csak mondom, fölrepülök, hogy merre kéne elindulni. Én az erdő felé indultam. Én is most arra megyek. Amúgy pont esteledik, az úgy jó. Aha, tökéletes. És Mi van? nálam csak egy vaskad van. És semmi Nálam. más. Miért nem kell több? Hát esetleg a páncél. Minek? Hogy azért ne hagyd meg az én oldalon. De hogyha avval halsz meg? Jó, de hát a vaskad is, hogyha azzal halsz meg, akkor mi van? Az enyém már teljesen el van kopva. Az enyém még azért kicsit bírja, de a kicsit tényleg. De én meg kikerült az erdőből, ez nem Biztos, hogy esteledik? Nem. Esteledik. Csak hogy följebb ugrálok, hogy mindig nappalodik. Én már nem tudok futni. Tényleg, most már mindjárt én sem, mert nekem most négy húsim van. És mi ez, na? Te amúgy, most hol vagy? Én melletted. Hello. Ja, mert ide teleportáltam. Dehogy is. Nem, azért kiírja, hogy... Mondtam aztán. Hallod, Andris? Ugye tudod, hogy én a másik irányba futottam. Tudom, én is arra futottam, csak esteledik, és nem akarok meghalni. Szia, Andris.
Igen, én is látom, és nem tudok sprintelni.